Sziasztok! A mai videóban Dalgonát fogunk forogni. Itt van Lily Games, meg Sankó kalandjai. Na, forogjuk ki. Mi már elkezdtünk többet is, és azért nehéz a kezünkkel. Meg elvileg ezt nyalogatni kell, és itt a fénybe. Én már elkezdtem is, tudj. Másik oldalnál jobban látszik. Látjátok ott a fény? Nem tudok felvenni a tét. Nekem az a baj, hogy így zöld a kezem. Na, nekem is. Hú, az félig. Nekem is ugyanez volt az előbbi problémám. Még nem astam ki. Ez meghúzta. Amúgy úgy is lejött már nekem, hogy nyaltam, és elkezdett így lejönni, és teljesen ki tudtam faragni. És próbáljátok ki otthon, mert tényleg jó móka. Ha benne vannak a szülők, persze. Aha. Nekem persze a tesóm készítette el, de nézzétek meg a zenét, mert ő csinálta, szerintem nagyon jó lett. Szóval nézzétek meg. Lerágta. Egy ilyen pici kerészt itt. Hú, de furán nyalad. De izzad a kezem. Jó, kifarol. Lejött. Jó. Eddig jó. Nekem is. Nagyon ízés a kezem. Az a baj, hogy nagyon izzad a kezünk, és úgy Hát nem izzad, hanem a dalgonától. olyan volt, dalgonáztam. Én már így állok. Én pedig így. Itt szopogatjuk, mert hogy úgy gyorsabban. Yeah. Na, így már könnyebb lesz. Ja, másik. Várjál, sírjunk már, mert hogyha rácsöppen, az kb. Gyorsabban lejön. Sikerült! Hát csak azt a részt kell lenyomni. Nem? Akkor, na végre. Hú, de nehéz tőle. Jaj, Van már egy lyuk. de esküszöm, hogy izzad az ujjam. Jó bekockázatom. Jó, sikerült. Én is. Sikerült! Jó, nullásból leesett. Meg vagyunk. Igen. Mind a ketten nyertünk. Halló. Hello.